Mi az a fizika, és mit keres a biológiában? Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon arról fogunk beszélni, hogyan fér meg egymás mellett a fizika és a biológia. Mi köze Newton törvényeinek egy izomrángáshoz vagy a hallásodhoz? És egyáltalán, hogyan segít a fizika megérteni az élet működését? Kérlek, kísérj végig ezen a gondolatúton, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Kezdjük egy egyszerű kérdéssel. Mit tekintünk fizikára? Ha úgy válaszolnánk, hogy az, amit a fizikusok csinálnak, akkor ezzel egy egész fizikai kar kollégiumi folyosóján is osztatlan sikert aratnánk. De ennél most egy kicsit mélyebbre ásunk. Mert az, hogy Gerényi Imre professzor molekuláris motorokat, sejtenergiát és ATP-t, azaz adenozin-trifoszfátot vizsgál, az elsőre nem tűnik éppen hagyományos fizikának. Mégis az. A fizika a legtisztább értelemben a természet matematikai pontosságú leírása. Newton is így nevezte korszakos művét, a természetfilozófia matematikai alapelvei. A kulcs tehát nem abban van, hogy milyen témáról beszélünk, atomokról, bolygókról vagy sejtmotorokról, hanem abban, hogy matematikai törvényekkel, logikus összefüggésekkel magyarázzuk azokat. Ez a gondolkodás az, ami miatt a fizika képes átnyúlni más tudományágakba is. Mert ha valami, legyen az akár a biológia legbonyolultabb folyamata, visszavezethető egyszerű, mérhető törvényekre, akkor az bizony a fizika hatókörébe esik. És igen, ez azt jelenti, hogy a biológia is végső soron a fizika talaján áll. A klasszikus görög gondolkodók, például Arisztotelész vagy Archimédész már próbálkoztak a természeti jelenségek leírásával, de leginkább szöveges logikával és jó adag szóban forgó arányosságokkal. Newton volt az, aki először a mozgástörvényeket, erőt és tömeget olyan matematikai keretbe foglalta, amely évszázadokkal később is megállja a helyét, legalábbis bizonyos határokon belül. Mert ne feledjük, a kvantumvilágban Newton törvényei ugyanúgy cserben hagynak minket, mint a fénysebesség közelében vagy extrém gravitációs mezőkben. A tudomány célja azonban nem az, hogy örök igazságokat vessen kőbe, hanem hogy egyre pontosabb, működő modelleket alkosson a világról. És itt jön ki be a biológia. Bár elsőre kuszának tűnik, génkódok, fehérjék, sejtek, szabályozások, a háttérben ott munkál a fizika rendje. Csak meg kell találnunk azokat a pontokat, ahol az élet folyamatai matematikai modellekkel megragadható. Gerényi professzor azt állítja, amit ő csinál, az fizika. És igaza van. Mert ha képesek vagyunk az élet alapjelenségeit, például az izom összehúzódást vagy a sejten belüli energia átvitelt fizikai modellekkel értelmezni, akkor nem valami úri huncutságot űzünk, hanem épp azt, amit Newton is tett a maga korában. Csak még ő almákat figyelt a kertben, mi ma molekulákat követünk a sejttazmában. A tudomány e ponton válik egységes világ leírássá. A fizika az alap. A biológia a komplexitás terepe. A jó hír pedig az, hogy a fizika nem zárkózik be a klasszikus tárgyai közé. Nyitott a bonyolult, összetett rendszerek felé, csak legyen mivel leírni őket. A matematikai gondolkodás, a számok és törvényszerűségek nyelve itt is ugyanaz marad. És ha egy pillanatra úgy érezted, hogy ez már nem fizika, csak biológia, akkor valójában épp ott kezdődik az igazán izgalmas rész. Miért nem mindig működik a józanész? Ha azt mondom, hogy a tudomány néha szembe megy a józan paraszti ésszel, akkor talán furcsán nézel rám. Pedig ez az egyik legfontosabb felismerés, amit egyáltalán tehetünk. Mert van az úgy, hogy amit ösztönösen gondolunk, az pont, hogy nem igaz. Vagy legalábbis nem úgy igaz, ahogy elsőre hisszük. A józan ész, vagyis a hétköznapi logika, amit angolul common sense-nek hívnak, nagyon hasznos a mindennapi túléléshez. Tudjuk, hogy ne tegyük a kezünket a forró platmira. Ne rohanjunk át piros lámpán, és ha esik az eső, húzódjunk be egy fedél alá. Ezek az intuíciók segítenek eligazodni a világban,
de csak a mindennapi világban, nem a molekulák között, nem a fénysebességnél, nem a kvantummezők. A tudomány, és főként a fizika, viszont ezeknél jóval mélyebb és gyakran szembe megy azzal, amit elsőre logikusnak hiszünk. Ezért is hívta Derényi professzor egy szóvicces, de kifejező kifejezéssel uncommon sense-nek, azaz nem mindennapi észjárásnak. Egy olyan logikának, amely ugyan racionális, de már túlmutat a hétköznapi tapasztalatainkon. Ez az, amit a tudomány képvisel. És ott van a másik véglet is. Common nonsense, vagyis a hétköznapi hülyeség. Ez, amit könnyű elhinni, mert ismerősnek tűnik, mert sokan mondják, vagy mert a Facebookon megosztotta valaki. De attól még badalság. Áltudomány, szóbeszéd, célrevezetés. Ez az, amit a tudományos gondolkodásnak le kell lepleznie, nap mint nap. Vegyünk egy klasszikus példát. A kérdés, miért ül rá a kotlós a tojásra? Ugye azt gondolnánk, hogy azért, hogy melegítse, hiszen a kis csibének meleg kell, nem? Ez így elsőre teljesen logikusnak tűnik. A többség ezt is gondol. Csak hogy ez az állítás nem igaz. Tudományosan nézve pontosan az ellenkezője történik. A tojás ugyanis nem felmelegszik, hanem hőt ad le a keltetés során. A csibe fejlődése során a rendezetlenségből rendezett szerkezet keletkezik. Egy össze-vissza fehérje sárgája masszából egy élőlény. Márpedig a termodinamika első törvénye szerint ez a rendezettség csak hőleadással jöhet létre. A kotlós tehát nem azért ül a tojáson, hogy melegítse, hanem hogy szabályozza a hőleadást, ne hűljön ki túlságosan, de ne is melegedjen túl. Ő a termosztát, nem a hősugárzó. És ez a különbség. A hétköznapi logika szerint a tyúk fűt, a tudomány szerint hőszigetel. Ez a különbség a common sense és az uncommon sense között. Egy másik klasszikus példa a szaunázás. Biztos voltál már szaunában, és talán te is érezted azt a pillanatot, amikor valaki egy fél vödör vizet önt a forró kövekre, és hirtelen menekülni kell. Az egész szauna hirtelen megőrül, úgy érezzük, hogy megéget minket a levegő. De ha megnéznéd a hőmérőt, alig történik bármi. Sőt, az is előfordul, hogy egy kicsit még csökken is a hőmérséklet, hiszen a víz lehűti a köveket. Akkor mégis miért érezzük olyan forrónak? A válasz, mert nem a levegő forrósodik fel, hanem mi magunk. A meleg levegő telítetté válik vízgőzzel, és amikor ez a vízgőz a testedhez ér, ott, mivel te csak 37 fokos vagy, kicsapódik, kondenzálódik. Ez a kondenzáció pedig hőt szabadít fel. Ugyanaz a jelenség, mint amikor esik az eső, és a gőz párává válik. Csak épp most rajtad válik párává. Így te vagy az, aki elnyeli a hőt. Ez is egy tökéletes példa arra, hogy amit érzünk, nem mindig az, ami történik. A józanész szerint hideg víz csillapítja a hőt, a tudomány szerint viszont épp az okozza a hőérzetet. És hogy miért fontos mindez? Mert az internet korában még soha nem volt ennyire könnyű elhinni a hülyességet. Az áltudományos állítások, az úgynevezett common nonsense áradata szinte naponta zúdul ránk. Csodadiéták, mágneses karkötők, kvantumgyógyítás, sumer ufók, kristályenergiák. Szépen hangzanak, de nincs mögöttük semmi. A tudomány nem azért van, hogy megszentségtelenítse a világ varázsát, hanem azért, hogy valóban megértsük, mi történik körülöttünk. Hogy különbséget tudjunk tenni a valódi ismeret és a jól hangzó butaság között. Hogy ne a leghangosabb zélemények vezessenek, hanem a legmegalapozottabbak. Ezért mondta Derényi professzor is, az egyetem dolga nem csak az, hogy új ismereteket adjon, hanem az is, hogy képessé tegyen a különbségtételre. Hogy felismerjük, mi tudomány és mi nem az. Mert a tudomány nem vélemény kérdése. A fizika nem tárgyal. A józanész hasznos, de ha elindulunk a molekulák, sejtek, hőmérsékleti energiát világába, akkor valami többre van szükség, uncommon sense-re. Egy újfajta gondolkodásra, ami képes megérteni a világ mélyebb működését. És ez a gondolkodásmód nem elérhetetlen, csak tanulni kell. Mint biciklizni.
Először bizonytalan, aztán rutinná válik. És ha egyszer ráéreztél az ízére, nincs visszaút. Miért nem a tyúk melegíti a tojást? Emlékszel még arra, amikor gyerekként nézted a tyúkot a fészekben, és azt hitted, hogy ő ott éppen fűt, mint egy élő melegítő párna? Nos, ideje újra gondolni ezt a kedves képzetet, mert a természet, ahogy az lenni szokott, trükkösebb, mint gondolnánk, és a tudomány megint csak felforgatja a józanész kényelmes kis világát. A közhiedelem szerint a kotlós azért ül a tojáson, mert melegre van szükség ahhoz, hogy a csirke fejlődni tudjon benne. A melegség életet ad, ugye? Az élőlénynek kell a hő, különben megáll a fejlődés. Ez így első hallásra igaznak tűnik. Csak hogy a valóság sokkal finomabb. A tojás ugyanis nem melegedni szeretne, hanem hőt leadni. Igen, jól hallottad. A fejlődő embrióban spontán módon rendezettség alakul ki. Egy kezdetben rendezetlen masszából, amit ha feltörsz, csak sárga és fehér lötyögés. 3 hét alatt egy élőszervezet fejlődik ki. Egy csibe, szárnyakkal, lábakkal, csőrrel, idegrendszerrel. Egy tökéletes rendezett élőlény. A fizika egyik alaptétele pedig így szól. Minden rendeződés hőleadással jár. A természet önmagától mindig a rendezetlenebb felé tart. Ezt hívjuk entrópiának. Ha mégis valahol lokális rendezettség jön létre, mint például egy embrió fejlődése során, akkor az csak úgy történhet meg, hogy közben valami más a világban rendezetlenebbé válik. A rendszer tehát hőt ad le, másképp nem működik. Ez a termodinamika második főtétele, és ez nem vitatható, nem vélemény, ez törvény. De akkor mire jó a tyúk? Miért ül rá mégis a tojáson? Azért, mert a tojás túl gyorsan is kihűlhetne. Az embrió fejlődése során nem csak hőt ad le, hanem érzékeny is arra, milyen ütemben teszi ezt. Ha túl hideg a környezet, akkor a sejtek fejlődése lelassul vagy leáll. Ha túl meleg, akkor szintén baj van. A tyúk tehát nem hőforrás, hanem egy biológiai termosztát. Olyan, mint egy természetes klímaberendezés, ami finoman szabályozza a környezetet. Nem fűt, kiegyensúlyoz. És itt jön a varázs, mert ez a szabályozás teljesen automatikus. A tyúk nem olvasott fizikatankönyvet, nem tanult termodinamikát, mégis éppen azt csinálja, amit a legmodernebb laboratóriumokban is csak bonyolult vezérlőrendszerek tudnának produkálni. Rendben, akkor lássunk egy példát, hogyan is működik ez a hőleadás és rendezettség kérdés közelebbről. Képzeld el, hogy egy csepp málnaszörpet ejtesz egy pohár vízbe. Mit tapasztalsz? A szörp lassan elkeveredik a vízben. Molekulái diffundálnak, vagyis szétterjednek a folyadékban. Nem fordul elő az, hogy egyszer csak maguktól újra összeálljanak a pohár egyik sarkában egy sötétvörös foltba. Az olyan lenne, mintha a rendetlenség magától átváltana újra rendezettségbe, és ez ellentétes az univerzum fő irányával. A rendeződés tehát nem történik meg magától, ahhoz energia kell. És ha mégis bekövetkezik, mint például a tojásban, akkor kötelezően hő szabadul fel közben. Ez egyetemes szabály, még a csibére is érvényes. Éppen ezért a kotlós szerepe nem a melegítés, hanem a hőveszteség kordában tartása, hogy ne hűljön ki túl gyorsan a tojás, hogy az a finoman beállított hőleadás, ami a sejtosztódáshoz szükséges, a megfelelő ütemben történhessen meg. És ha belegondolsz, mennyire elegáns már ez az egész. A tojás fejlődése egy termodinamikai egyensúlyjáték, egy biológiai tánc a fizikai törvények parkettjén. A hőmérséklet, a hővezetés, a molekulák mozgása, a sejtek szaporodása mind-mind egy nagyobb rendszer részei. Olyan rendszeré, amit nem érzel, de működik. A természet nem csak szép, hanem precíz is. És a legszebb az, hogy mindezt egy fizikus is megérti, mert bár elsőre biológiának tűnik, valójában a kulcs, a fizika. Egy tojásban rejtőző csibe tehát nem csak biológiai csoda, hanem fizikai tanmese is. Az élet nem csak szív, hanem számítás. Az evolúció nem csak történet, hanem logika. És a tyúk, ő csak ül és teszi a dolgát.
Nem tudja, mit csinál, de amit csinál, az maga a természet szimfóniája. Egy kis testben, egy meleg fészek mélyén. Miért éget a szauna, ha lehűl a levegő? Na ez aztán a paradoxon. A szaunában forró a levegő, oké, ezt még értjük. De amikor ráöntesz egy vödör vizet a kövekre, és az egész kabin hirtelen felrobban egy láthatatlan forróságban, akkor valami egészen furcsa történik. Mert ha megmérnéd a levegő hőmérsékletét, azt látnád, nemhogy nem nőtt, hanem talán még egy kicsit csökkent is. Akkor mégis mi éget, és főleg kit? A válasz egyszerűbb, mint gondolnád, de csak akkor, ha egy picit a fizika szemüvegén keresztül nézed. Amikor forró kövekre vizet öntesz, az hirtelen elpárolog. A szauna légtere telítődik vízgőzzel, vagyis hirtelen rengeteg láthatatlan vízmolekula száguldozik a levegőben. Ezek a molekulák nem csak úgy ott lebegnek, mint a köd, ők bizony száguldanak. A szaunában uralkodó hőmérsékleten, mondjuk 70-80 Celsius fok körül, a vízmolekulák átlagsebessége durván 350 méter másodpercenként. Ez majdnem a hangsebesség, és jön a trükk. A tested bármennyire is próbálod edzeni, hidegebb, mint ez a gőz. 37 Celsius fok, ugye? Ehhez képest a körülötted lévő vízgőz túlhevített. És amikor a vízgőz eléri a bőrödet, ott azonnal lehűl, kicsapódik. Ez nem más, mint kondenzáció. A vízgőz folyékony vízzé alakul a bőrödön, és közben hőt ad le. A fizikában ezt nevezzük látens hőnek, vagy másképp rejtett hőnek. A dolog lényege, hogy amikor valami gőzből folyadékká válik, az energiát szabadít fel, mégpedig nagyon sokat. És hova megy ez a hő? Beléd, a bőrödbe. Te vagy az a hideg pont, ahol ez az energia lecsapódik. Ezért te érzed égetőnek a szaunát. Nem a levegő, nem a pad, nem a hőmérő. Csak te. A többi tárgy ott marad a maga hőmérsékletén, mert rajtuk nincs mire lecsapódnia a gőznek. De a te bőröd az ideális célpont. Ez egy újabb példája annak, amikor a fizikai valóság szembe megy az érzékszerveink első benyomásaival. A hőmérő szerint semmi extra nem történt. Te viszont menekülsz, mert úgy érzed, mintha lángra kapott volna a levegő. És milyen elegánsan magyarázza meg mindezt a fizika. A kondenzáció során felszabaduló hő ugyanis nem elméleti dolog. Ez konkrétan mérhető energia, amit a vízmolekulák adnak át a testednek. Egy köbdeciméter gőz lecsapódása például képes annyi energiát leadni, mint amennyi egy liter víz forralásához kell. Csak ez nem a konyhában történik, hanem rajtad. Az egész jelenség gyönyörű példája annak, hogy a makroszkopikus érzet mögött mindig ott húzódik valami mikroszkopikus. A látszólagos egyszerűség mögött pontos molekuláris koreográfia dolgozik, száguldó vízmolekulák, hőmérsékleti különbségek, fázis átalakulások és energiaáram. És hogy mit tanulhatunk ebből? Azt, hogy az élmény és a fizikai valóság nem mindig fedik egymást. Ami hideg víz a forró kőre a laikus szemnek, az a fizikusnak egy gyönyörű példája a rejtett energiának, ami csak akkor mutatkozik meg, amikor testközelbe kerül, szó szerint. Szóval amikor legközelebb a szaunában a menekülés szélén állsz egy kiadós gőz után, csak jusson eszedbe. Nem a levegő forróbb, te lettél a célpont. És ha valaki azt mondja, hogy csak víz volt az, akkor nyugodtan mesélj neki a látens hőről. A fizika nem mindig látványos, de mindig jelen van. Még a szaunában is. Miért értik meg a fizikusok a biológiát? Ha azt mondom, hogy a biológia egy kusza zűrzavar, te is bólogatsz. Van benne DNS, RNS, fehérje, enzim, mitokondrium, meg még ki tudja hány tucat idegen nevű molekula, amelyek úgy tűnik, mintha egy gigászi laboratóriumban önálló életet élnének. És akkor jön a fizikus, aki egy szájjegyzet fizettel leül a biológus mellé, és azt mondja, én ezt meg tudom modellezni. Ez elsőre olyan, mint amikor egy sakkozi bejelenti, hogy meg fogja jósolni a szerelmi életedet. Hát mégis hogyan? Pedig van benne valami. Méghozzá nem is kevés.
A fizika egyik legnagyobb ereje az egyszerűség keresése. Az univerzumban minden bonyolultság mögött ott bujkálnak az alapvető, szép matematikai törvényszerűségek. Legyen szó bolygók keringéséről, folyadék áramlásáról, vagy éppen izomösszehúzódásról. A fizikus azt kérdezi, mi az a legkevesebb paraméter, amivel ez az egész leírható. És most figyelj, a biológia bármilyen bonyolult is, moduláris és hierarchikus. Ez a két tulajdonság pedig pontosan az, amire a fizika rá tud kapaszkodni. Nézzük meg ezt kicsit közelebbről. Az anyagvilága elemi részecskékből áll. Kvarkokból például, amelyek háromasával összeállva létrehozzák a protonokat és a neutronokat. Ezekből lesznek az atommagok, azokból atomok, azokból molekulák, a molekulákból anyagok, és az anyagokból, például vízből vagy levegőből folyamatok, rendszerek, szerkezetek. Minden szinten új szabályok jelennek meg, de ezek visszavezethetők az alacsonyabb szintű törvényekre. Ez a hierarchia. A biológiában ugyanez figyelhető meg. A legalsó szinten ott vannak a biomolekulák, fehérjék, lipidek, nukleinsavak. Ezekből épülnek fel a sejtszervecskék, mint például a mitokondrium vagy a ribozóma. Ezek működése már sokszor nem is függ attól, hogy pontosan milyen atomokból állnak, csak attól, hogyan rendeződnek el. Ez már a modularitás. Az egyik sejtalkotó cserélhető egy másik, hasonló funkciójúra, néha még egy másik fajból származóra is. És ezt egy fizikus is megérti. Nem kell tudnia minden gén nevét, vagy minden fehérje háromdimenziós térszerkezetét. Elég, ha látja a rendszert működni, és megkeresi benne azokat a törvényszerűségeket, amelyeket matematikai modellekkel le lehet írni. Például, mennyi idő alatt jut el egy jel a sejtmagból a sejthártyáig? Ez egy diffúziós kérdés, tiszta fizika. Mennyi cukrot vesz fel egy sejt, és azt milyen sebességgel égeti el? Ez már energiaáramlás, reakciókinetika, hőmérsékletfüggő folyamat, mind ismerős terep a fizikusnak. De menjünk még tovább. Egy sejtet ki lehet cserélni, például a hasnyálmirigy sejtjeit mesterséges szigetsejtekre. Egy szívet ki lehet cserélni, akár egy másik faj, mondjuk egy sertés szívére. Ez azért működik, mert a biológia nem csak komplex, hanem újra tervezhető. Ez is a modularitás következménye. És ezért mondhatjuk azt, hogy az élet fizikailag is érthető. A fizika tehát nem csak csillagokra, mágnesekre és fényhullámokra jó. A fizika a világ leírásának nyelve, és ha jól beszéljük, akkor bármit le lehet vele írni. Még a legösszetettebb élőrendszereket is. Ez persze nem azt jelenti, hogy a fizikus mindent tud. Sőt, gyakran épp az a szép benne, hogy kérdez, újra gondol, és a biológusokat is új gondolkodásra készteti. De amit ő hoz, az a tisztaság, az absztrakció képessége, hogy meglássa az élet bonyolult szövetében a szabályosságokat, és rámutasson, itt nem káosz, csak még nem ismerjük eléggé a szabályokat. Ezért értik meg a fizikusok a biológiát. Mert ahol van törvényszerűség, ott van modell. Ahol van modell, ott van előrejelzés. Ahol van előrejelzés, ott kezdődik az értelem. És ahol értelem van, ott már a természet nyelvét beszéljük. Legyen az atom, vagy egy élő sejt. Mi mozgatja az életet molekuláris szinten? Képzeld el, hogy egy sejt belsejében vagy. Nem valami steril laboratóriumi rajzon, hanem igaziból. Olyan helyen, ahol minden rezeg, lüktet, mozog. Ahol parányi fehérje motorok húznak, tekernek. Pumpálnak és tolás közben forgatnak. Ez a molekuláris világ, és sokkal élőbb, mint hinnéd. De vajon mi hajtja ezeket az apró gépeket? A válasz egy egészen különleges molekula, amit úgy hívnak adenozin-trifoszfát, azaz ATP. Fonetikusan ATP. Ez az ATP nem más, mint az élő sejtek energiacsomagja. Egyfajta molekuláris elem, amit a sejtek úgy használnak, mint mi a távirányítóba tett elemet. Ha mozogni kell, ha jelet kell küldeni, ha izmot kell összehúzni, az ATP ott van a háttérben, és mindig dolgozik. De honnan jön?
A testünk az élelmiszerekből leginkább a szénhidrátokból, például a szőlőcukorból nyeri az energiát. A glükóz, azaz szőlőcukor egy 6 szénatomos molekula, amit a sejtek belsejében a mitokondriumnak nevezett kis energiagyárakban elégetünk. Ez persze nem úgy történik, hogy kis láng gyullad a sejtekben, hanem egy bonyolult, több tucat lépésből álló kémiai folyamat során. Ennek végén egyetlen glükóz molekulából 32 darab ATP keletkezik. 32, egy szőlőcukorból. És mit tud ez a kis ATP? Nos, nézzük meg közelebbről. Az ATP szerkezete úgy néz ki, mint egy molekuláris rugó. 3 foszfátcsoportja van. Ezek mind negatív töltésűek, tehát taszítják egymást. Képzeld el, mintha 3 ugyanolyan pólusú mágnes lenne egy vonalba fűzve. Taszítják egymást, és csak erőszakkal lehet őket összetartani. Ezért az ATP feszültségben van. Amikor a sejtek energiát akarnak felszabadítani, akkor levágják az egyik foszfátcsoportot, és ezzel a rugó kioldódik. A szétválás pillanatában energia szabadul fel. Ezt az energiát pedig más molekulák azonnal felhasználják. Ez a rendszer úgy működik, mint egy rugós egérfogó. Csak akkor csapódik le, ha kell, de akkor pontosan és nagy erővel. Mennyi ez az energia? Elképesztően kevés. Egy darab ATP-ben nagyjából 50 kJ energia van 1 mólonként. 1 mól az körülbelül 6×10 a 23. darab molekulát jelent. Ez azt jelenti, hogy egyetlen darab ATP körülbelül 1 zeptojoule energiát tartalmaz. Ez akkora, mintha egy szúnyog megrántaná a kabátujjad. De a molekulák szintjén ez épp elég arra, hogy elmozdítson valamit 1 milliómod milliméterrel odébb. Ez a világ tehát kicsiben zajlik, de elképesztően szervezetten. Minden egyes izomösszehúzódás, minden idegi jel, minden molekuláris pumpa működése mögött ott rejtőzik egy ATP, amely leadja a maga kis energiacsomagját, majd elpattan, mint egy kifáradt hugó, és a helyére jön a következő. A testünkben naponta több 10 kilónyi ATP képződik, és használódik el újra meg újra. Igen, kilóban mérve. Ezért lehet azt mondani, ATP nélkül nincs élet. Nincs mozgás, nincs áramlás, nincs gondolkodás, nincs emlékezés. Minden működés mögött ott van egy molekula, ami meghúz egy kart, elfordít egy fehérjét, bezár egy csatornát, kinyit egy másikat. Ezért mondják azt is, hogy az ATP az élet üzemanyaga. De ez nem csak költői kép, ez mérhető, számolható fizikai valóság. És ha egyszer ezt megérted, akkor máshogy nézel majd egy falat kenyérre is. Nem csak szénhidrátot látsz benne, hanem lehetőséget. Egy csomagnyi energiát, ami valahol majd egy ATP molekulává alakul, aztán pedig mozgássá, gondolattá, életté. Hogyan húzódik össze egy izom? Ha azt mondom, hogy minden egyes izommozdulatod mögött parányi fehérje molekulák dolgoznak, akkor talán csak legyintesz. Ugyan egy mozdulat. Megemelsz egy bögrét, megrántod a vállad, összeszorítod az öklöd, hát nem nagy ügy. De ha megnéznénk mikroszkóp alatt, mi is történik pontosan egy izomsejt belsejében, leesne az állad. Mert az, amit ott látnál, olyan, mint egy finoman összehangolt gyár, ahol mindent pici motorok működtetnek. És ezek a motorok, ezek a miozin nevű fehérjék. A miozin, fonetikusan miozin, egy olyan speciális molekula, amely képes mozogni. Nem úgy, mint egy csiga vagy egy egér, hanem úgy, hogy meghúzza magát. Egyik végével belekapaszkodik egy másik fehérjébe, amit aktinnak hívunk, és aztán egy mozdulattal elhúzza magát rajta. Mint egy kéz, ami megragad egy kötelet, és odébb rántja magát. Ezt a mozdulatot a miozin egyetlen ATP, vagyis egy adenozin trifoszfát molekula árán végzi el. Vagyis egy ATP-t eléget, és cserébe meghúzódik pár nanométernyit. Ez elenyésző távolságnak tűnik. De ne feledd, egyetlen izomsejtben millió számra dolgoznak ezek a molekulák egyszerre. És ha elég sok húzódik meg ugyanabba az irányba,
akkor abból lesz egy izomrándulás, egy lépés, egy ugrás, egy kézfogás. De nézzük ezt kicsit közelebbről. Egy ATP elhasadása során nagyjából 50 kJ energia szabadul fel mólonként. De a miozin ennek legfeljebb a felét tudja munkavégzésre használni. A többi hővé alakul, ami nem baj, hiszen ezért van az, hogy bemelegedünk, amikor mozgunk. A miozin tehát nem egy tökéletes gép, de a hatásfoka még így is lenyűgöző, akár 50%-os. És mennyi munkát végez? Körülbelül 42 pikonewton/nanométer nanométer energiát, azaz egy parányi erőt egy parányi távolságon. A méretek miatt ez elsőre jelentéktelennek tűnhet. De amikor ezt milliónyi miozin végzi szinkronban, akkor már komoly izomerő keletkezik. Ezért tudunk például futni. Ezért tudod összeszorítani az állkapcsod, vagy átfogni egy ceruzát. Ezért tud egy hangya a saját testsúlya sokszorosát cipelni. Mert az ő izomsejtjeiben is pontosan ezek a miozin motorok dolgoznak. Ugyanolyan elv alapján, ugyanolyan ATP-vel. Ez az univerzális működés az, ami lenyűgöző. Nincs külön izommotor a halban, a madárban és az emberben. Ugyanaz a rendszer fut a háttérben. Ugyanaz az alapelv, egy molekula, ami meghúzza magát. Aztán visszatér, és újra várja az ATP-t, hogy ismét húzhasson. És most gondolj bele, amikor megfogsz valamit, nem egy vezérlőközpont kapcsolja be az izmaidat, hanem milliárdnyi parányi gép dolgozik összehangoltan. Nem látszanak, nem hallatszanak, mégis pontosan, hiba nélkül végzik a dolgukat. A miozin tehát nem csak egy fehérje, hanem a mozgás kvantuma. Egyetlen egység abból, amit élő mozgásnak nevezünk. És mindezt egy olyan rendszer hajtja, amit akár egy középiskolás is ki tud számolni, ha ismeri az energia-erő-távolság fogalom hármasát. Ezért gyönyörű a tudomány, mert a legegyszerűbb mozdulatban is ott rejtőzik a fizika. Ott bujkál a számítás, az energia, az egyensúly. Ott van minden kézfogásban, minden szívverésben, minden lélegzetvételben, és ott van benned is minden pillanatban, miozinból, mozgásból, életből. Miért van a hangsebesség pont ott, ahol van? Ha megkérdezlek, szerinted mi köze van egy vízmolekulának a hangsebességhez, valószínűleg csak elmosolyodsz. Hiszen mi köze lenne? Az egyik a csapból folyik, a másik meg a repülőgépek világában fontos. Pedig, és most kapaszkodj meg, a kapcsolatuk egészen szoros. Olyannyira, hogy ha megérted, hogyan mozog egy vízmolekula, akkor már is jobban érted azt is, miért pont akkora a hangsebesség, amekkora. Kezdjük az alapokkal. Egy átlagos vízmolekula H2O, vagyis 2 hidrogén és 1 oxigén nagyjából 350 méter/másodpercenkénti sebességgel szágoldozik a testünkben. Ez nem elírás, ez majdnem 1200 km/óránként. Egy molekula számára ez az alaptempó. Olyan gyors, hogy ha szemmel látnád, elképednél. De miért ilyen gyors? Azért, mert a hőmérséklet, az a bizonyos 36-37 fok, amit magadban hordozol, nem más, mint a molekulák mozgásának átlagos energiája. Minél melegebb a környezet, annál gyorsabban mozognak a részecskék. És a sebességüket ki lehet számolni. Egy egyszerű képlettel, amit minden fizikakönyv tartalmaz. Nem kell hozzá Nobel-díj, csak a Boltzmann állandó és egy kis matek. Na most, mit jelent ez a mozgás? Ahogy a levegő molekulái folyamatosan összeütköznek, lökik egymást. Ha valaki mond valamit, például most én, akkor a hang az nem más, mint a részecskék rezgésének hulláma. Egyik meglöki a másikat, az továbbadja a lökést, és így tovább, amíg el nem ér a füledig. Ez a hang terjedésének mechanizmus, és mivel csak olyan gyorsan tud terjedni a hang, amilyen gyorsan a levegő molekulái ütköznek egymással, a hangsebesség nem más, mint az átlagos molekuláris sebesség. Ezért van az, hogy a hangsebesség a levegőben épp körülbelül 330-350 méter/másodpercenként. Pont annyi, amennyivel a víz és levegő molekulák mozognak.
És mi történik, ha megnő a hőmérséklet? A molekulák gyorsabban mozognak, többet ütköznek, gyorsabban adják tovább a rezgést, vagyis nő a hangsebesség. Ezért van az, hogy meleg nyári napokon gyorsabban terjed a hang, mint egy hideg téli estén. Egy koncert a szabadban nyáron máshogy hangzik, mint fagyban. És ez nem a hangszer miatt van, hanem a levegő molekulái miatt. Ugyanezért más a hangsebesség a vízben is. A víz sűrűbb, a molekulák közelebb vannak egymáshoz, és emiatt gyorsabban adják tovább a lökést. Ott a hangsebesség 2400-5000 méter másodperc is lehet, attól függően milyen mélyen vagyunk, és mennyire meleg a víz. Ez az oka annak is, hogy a bálnák hangja kilométereket képes megtenni az óceánban, szinte torzítás nélkül. Visszatérve, a molekulák mozgása nem csak a hangsebességet határozza, ez az a háttér, amelyen minden levegő alapú kommunikáció zajlik. Beszéd, zene, éneklés mind-mind a molekulák száguldásán múlik. És ez a száguldás a hőmérséklet függvénye. Mintha minden mondatot az időjárás diktálna. És most jön a legszebb rész. Ezt az összefüggést ki tudod számolni. Ha ismered a hőmérsékletet, a részecske tömegét és a Boltzmann állandót, ki tudod számítani, hogy milyen gyorsan mozognak a molekulák. És ebből meg tudod mondani, mekkora lesz a hangsebesség. Nem kell hozzámérni, elég gondolkodni. Ez a tudomány van. Tehát ha legközelebb hallod, hogy mennyivel terjed a hang, gondolj a molekulákra. Gondolj a fizikai világ lüktetésére, a statisztikus zajra, amelyből zene, beszéd és emberi hang lesz. A hang végső soron nem más, mint a természet összehangolt zaja. És a tempóját az diktálja, amit nem látsz, a száguldó molekulák végtelen tánca. Hogyan bizonyította Einstein, hogy tényleg léteznek atomok? Ma már szinte nevetségesnek tűnik a kérdés, igaz? Hát persze, hogy vannak atomok, hiszen tanultuk, rajzoljuk, használjuk. Minden elem az atomoktól indul. De képzeld el, hogy a 19. század végén ez még nem volt biztos. Az atom pusztán elmélet volt. Egy jól hangzó ötlet a kémikusok és fizikusok között, de sokan úgy vélték, csak matematikai fikció. Mint egy kényelmes könyvelési rendszer a részecskék világához, de nem feltétlenül valóságos. És ekkor jött egy 26 éves fiatalember, akit úgy hívtak, Albert Einstein, és megmutatta, hogy az atom nem csak egy ötlet, hanem valóságos dolog. Ez a történet a Brown-mozgás néven ismert jelenséggel kezdődik. Talán emlékszel rá a biaszúráról. Amikor egy mikroszkóp alatt megfigyelsz egy kis virágport vízben, akkor azok nem ülnek nyugodtan, hanem remegnek, ide-oda mocorognak, látszólag teljesen véletlenszerűen, mintha valami aprócska, láthatatlan lények rugdosnák őket. És pontosan erről van szó. A vízben lebegő részecskéket folyamatosan bombázzák a vízmolekulák. Ezek nem szép sorban, egyenletesen csapódnak nekik, hanem kaotikusan. Egyszer balról, aztán jobbról, aztán fentről. Mindig más irányból, mindig más erővel. Ez az aszimmetria okozza a remegő mozgást, amit Brown-mozgásnak hívunk, Robert Brown után, aki elsőként figyelte meg. Sokan azt hitték, ez csak a virágpor sajátossága, de Einstein rájött, hogy itt valójában valami sokkal mélyebb történik. 1905-ben, amit azóta joggal nevezünk Einstein csodálatos évének, megjelent egy tanulmánya, amelyben levezette. A Brown-mozgás csak úgy jöhet létre, ha a víz tényleg parányi részecskékből áll, amelyek ütköznek, lögdösnek és mozognak. Ez volt az első olyan kvantitatív leírás, amely nem csak minőségi képet adott a jelenségről, hanem konkrét számokat, valószínűségeket és törvényeket. Kiszámolta, milyen méretű mozgásokat kellene látnunk. A valóban atomok mozgatják ezeket a részecskéket, és ezek a számítások egyeztek a valósággal. Pár évvel később egy francia fizikus, bizonyos Jean Perrin kísérletileg is igazolta, amit Einstein papírra vetett. Kimérte a lebegő részecskék mozgását,
és visszaszámolta belőle az atomok méretét, számát, és igen, ezek tényleg léteznek. Ettől kezdve az atom nem csak elmélet volt, hanem bizonyított tény. És ez nem csupán egy fizikai bravúr, ez egy korszakhatár, mert ezzel a bizonyítással elindult a modern részecskefizika, az atommodellek, a kvantummechanika, és később a technológiai forradalom. Az atom már nem tudományos sejtelem volt, hanem valami, amit mérni lehetett. És ha valamit mérni lehet, akkor az létezik. Ez a gondolkodás azóta is alapja a tudománynak. És milyen szép, hogy mindez egy remegő virágpor részecskével indult, egy mikroszkóp alatt. Hogy Einstein, aki abban az évben még 3 másik forradalmi cikket is publikált, például a speciális relativitás elméletét, ennyi idősen már megváltoztatta a világot. Egyébként Einstein ezért nem kapott Nobel-díjat. Azt a fotoelektromos jelenségért kapta, de a Brown mozgásos cikkének hatása legalább annyira világformáló volt. És Jean Perrin, aki igazolta az eredményeket, ő is később megkapta a magáét. Szóval, ha legközelebb remegni látod a teáscsészét tetején a tejhabot, vagy táncolni a porfoltokat egy vízcseppben, jusson eszedbe, az atom létezésének bizonyítékát látod. Nem animáció, nem elmélet, a valóság molekuláris készfogása. Einstein int neked, egy virágporon keresztül. Miért nem működnek az örökmozgók? Talán már te is hallottál olyanról, hogy örökmozgógép. Egy masina, ami egyszer elindul, és soha nem áll meg. Nem kell hozzá se benzin, se áram, se napfény, csak forog, kattog és termeli az energiát. Valahogy meghekkeli a fizika törvényeit, és a semmiből lesz benne mozgás, munka, sőt haszon. Nos, rossz hír, ilyen gép nem létezik, és nem is fog. És nem azért, mert még nem jött rá senki, hogyan kell csinálni, hanem mert maga a természet nem engedi meg. Pontosabban a fizika egyik legmakacsabb, legmegbízhatóbb törvénye nem hagyja. Úgy hívják, a termodinamika második főtét. Ez a tétel kimondja, hogy nem lehet olyan gépet készíteni, ami folyamatosan képes munkát végezni anélkül, hogy valamilyen energiaforrást el ne használnak közben. És még valamit mond, hogy az entrópia, azaz a rendezetlenség mindig nő. A világ nem magától lesz rendezettebb. Ahhoz energia kell. És az energia sosem jön csak úgy a semmiből. És itt jön képbe a Feynman-féle racsni, az örökmozgók álmainak fizika professzora. Richard Feynman, fonetikusan Feynman, az egyik legkarizmatikusabb fizikus volt a 20. században. Ő mutatta meg, hogy az örökmozgó ötletek nem csak mérnökileg problémásak, hanem elvi szinten is kizártak. Hogy ezt érzékeltesse, kitalált egy szellemes példát, egy kis racsnis kerékről. Képzeld el ezt, van egy racsnis fogaskerék, amihez egy kis lapátkerék kapcsolódik, és mindkettőt ugyanabban a meleg gázban fürdetjük. A lapátkerekeket bombázzák a gázmolekulák, ahogy azok kaotikusan mozognak. Néha meglökik őket, és a racsni forogni kezd. Mivel a racsni csap az egyik irányba engedi elmozdulni a tengelyt, úgy tűnhet, hogy a rendszer önmagától elkezd forogni. Így munkát végez, miközben nem vesz fel energiát kívülről. Na ugye, megcsináltuk. Egy kis molekuláris örökmozgó. Csak hogy a racsni sem lebeg a levegőben. Az is melegszik. Az is molekulákból áll. És azink is lögdösik őt. Tehát nem csak a lapátkerekek kapnak kaotikus ütéseket, hanem a racsni is. És ez oda vezet, hogy néha visszafelé is elmozdul, épp annyiszor, mint előre. Az egész rendszer egyensúlyban marad. Nem forog el, nem termel hasznos mozgást, nem sérti meg a második főtételt, mert nem is lehet. Feynman ezzel példázta, ha nincs hőmérsékletkülönbség, nincs munka. Ha mindenhol ugyanannyi a hő, akkor nincs lehetőség a rendezettségből munkát nyerni. A termodinamika szigorú, és nem hajlik sem viccre, sem találékonyságra. És ez nem elméleti akadékoskodás, hanem valós fizikai korlát.
Az örökmozgóval az a gond, hogy az entrópia mindig a rendszer egészére vonatkozik. Nem lehet kijátszani az egészet azzal, hogy egy részen elvileg működik valami. Mert a természet egésze ellenáll az ilyesminek. De akkor miért próbálkoznak mégis emberek örökmozgókkal? Mert csábító, mert úgy tűnik, mintha csak egy kis trükk kéne. Egy kis textralentkerék, egy jól elrejtett rugó, és már is meg lenne a titok. A net tele van videókkal, ahol mágnesekkel meg lenttömegekkel próbálnak free energy gépeket építeni. És ezek vagy csalások, vagy nem mérnek pontosan, vagy csak átmeneti visszacsatolásokat mutatnak. De ha valaki valóban megépítené az első működő örökmozgót, akkor nem csak a fizikát írná át, hanem az egész univerzum működését. Mert akkor megsérülne a második főtétel, és vele együtt összeomlana az entrópia fogalma, az energiaáramlás törvényei, a világegyetem sorsa, és ezzel együtt az idő iránya is. Igen, mert az entrópia növekedése adja meg az idő irányát. Ezért tudjuk, hogy mi volt a múltban, és mi van most. Ha az örökmozgó működne, megfordulhatna az idő. Ezért nem létezik ilyen gép. Mert ha létezne, maga az univerzum megszűnne abban a formában létezni, ahogy ismerjük. Szóval amikor legközelebb látsz egy YouTube videót, ami örökmozgót ígér, gondolj Feynman Racsnis példájára, és az entrópiára, és az időre. És ne feledd, a természet nem csal, és nem is engedi, hogy más csaljon. Az örökmozgó lehet, hogy örök álom marad, de a mögötte álló fizika nagyon is valódi, és lenyűgöző. Köszönöm, hogy ma is velem voltál, és együtt bejártuk a hangsebességtől az atomok létezéséig vezető, néha kanyargós, de mindig izgalmas ösvényt. Remélem, sikerült egy picit közelebb hozni a tudományt, nem a tankönyvek rideglapjairól, hanem úgy, ahogy szerintem érdemes. Élőn, szenvedéllyel, példákon és kérdéseken keresztül. Nagyon kíváncsi vagyok, neked melyik rész volt a legérdekesebb? Írd meg kommentben, beszélgessünk róla, kérdezz bátran. Nincs rossz kérdés, csak ki nem mondott kíváncsiság. Ha tetszett ez a tartalom, és szeretnél még több ilyet hallgatni, vagy akár beleszólni abba, miről legyen szó legközelebb, nézz körül a csatornatagság lehetőségei között is. Egy kis közösség, sok extra és még több tudományos kaland vár. Ne felejts el feliratkozni, és ha megnyomod a kis harangot is, biztosan nem maradsz le semmiről. És ha van időd, nézd meg másik videót is a csatornán. Rengeteg érdekes téma vár rád, a valóság természetétől a kvantumfurcsaságokon át, egészen az emberi agyrejtélyeiig. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit!